So we're talking about commitment. Another thing that we should do for us to succeed in DXN is we should duplicate ourselves in others as fast as we can. Beszéltünk az elkötelezettségről ugye az imént, és amit még meg kell tennünk a DXN üzletben az, hogy sikeresek vagyunk, hogy lemásoljuk saját magunkat, amilyen gyorsan tudjuk. A lot of people are wondering, how did I become a star agent in one day? Nagyon sokan gondolkodnak azt, hogy lettem én sztár agent egy napon. Would you like to know? Szeretnéd? You know, I'm an engineer. Mérnök vagyok. And I'm very good at mathematics. Jó vagyok a matematikában. And it's very easy. If you want to become a star agent in one day, Hogyha star agent akarsz lenni egy nap alatt, how many PVs do you need? akkor hány pontértékre van szüksége? 4,500, right? 4500, igaz? Do you know that you are lucky? Tudod, hogy szerencsés vagy? Because when I started in DXN, Amikor én indultam a DXN-ben, before I can become a star agent, I needed to produce 6,000 TV. mielőtt star agent lettem volna, 6000 pontot kellett létrehozni. DXN actually made it easier for you to become star agent. A DXN egyszerűbbé tette neked, hogy star agent lehess. So can we give Dr. Lim a big hand? Megtapsoljuk a Dr. Limet ezért? I became a millionaire with 2 products. Két termékkel lettem milliós. Do you want to know what kind of products? Tudod, hogy melyik két termékkel? Coffee and toothpaste. A kávé és a fogkrém. RGGL is good, Az RG és a GL jó. and I believe in those products. És én hiszek ezekben a termékekben. But I'm a businessman. De én üzletemben vagyok. Before I joined DXN, Mielőtt csatlakoztam a DXN-hez, from day one, az első naptól fogva I knew that I will become a millionaire. tudtam, hogy milliós leszek. Instantly. Egy. Do you know why? Tudod miért? Because of coffee. A kávéval. Dr. Lim did not believe me at first. A doktor mi se hitte ezt el először. And in the Philippines, when we were starting out, És akkor a Fülöp-szigeteken elindultunk, DXN was producing a little coffee. a DXN egy kis kávét gyártott. And Dr. Lim had to pull out every coffee that he had in every country just to provide us with a coffee. És illetve kevés kávét gyártott, és a doktor Limnek minden országból össze kellett hozni a kávé készletet, a DXN kávé készletét, hogy el tudjon minket látni. That's true. Ez igaz? And the main reason why I joined DXN És a fő oka, ami miatt a DXN-hez csatlakoztam, is because I studied the market. az, hogy tanulmányoztam a piacot. I don't know about you, Nem tudom, hogy van ez veled. but this is how it goes. De a következő kérdés működik. Do you know that 9 out of 10 people drink coffee every day? Tudod, hogy 10-ből 9 ember minden nap kávézik? What does that statistic mean to you? Mit jelent ez számomra? It means that every 10 people I talk to, Az azt jelenti, hogy minden 10 ember, akihez beszélek, only one doesn't drink coffee. csak egy összesen, aki nem iszik kávét. Do you know that coffee is the second largest traded commodity in the stock market? Tudod, hogy a második legnagyobb forgalmú áru a tőzsdén a kávé? Next to oil. Az olaj után. And I saw the gold mine. És megláttam benne az aranybányát. Our coffee is the best coffee in the world. A mi kávé a legjobb kávé a világon. I didn't even talk about Ganoderma És még a galodánnal nem is beszélek. because it's difficult, Ez bonyolult. isn't it? Ugye?
out of 10 people drinks coffee every day. Én csak egy dolgot tudtam, hogy 10 emberből 9 kávézik minden nap. How many points does one box of coffee have? Mennyi pont egy doboz kávé? 11. If you divide that by 4,500, how many boxes of coffee do you have? Ha elosztod a 4511-el az egyszerűség kedvéért, hány doboz kávé kell? Anybody? Bárki? Meg tudja mondani? Can you compute that? Van kéznél? 430. Huh? 400? 430 boxes. 430 doboz körülbelül. Right? Kb. 430 doboz kávé. How many days are there in a month? Hány nap van egy hónap? 30 days. 30. If you divide 430 by 30, how many? Ha elosztod a 430-at 30-al, az mennyi körülbelül? 430 divided by 30, how many? 10, 15, 12. 15 boxes. Mondjuk 15 doboz. If you would like to become a star agent in one day, Ha szeretnél Star Agent lenni egy napon, all you need to do is find 30 people who will buy 15 boxes of coffee. hogy csak 30 ember kell találnod, aki 15 doboz kávét megvesz. On my first day, I talked to more than 150 people. Az első nap több mint 150 emberrel beszéltem. Half of them bought 10 boxes each. A fele vett 10 dobozzal. Star agent. Star Agent. That is how you should think. Így kell gondolkodni. Not, it's difficult. Az boldog. It's very hard. What will your subconscious mind say? Mi fog mondani a tudatalatti? Aye, Captain. And you are wondering why you're having a hard time. És csodálkozol, hogy még lesz az egész nehéz. My friends, it's very simple. Barátaim, nagyon egyszerű. 9 out of 10 people drink coffee every day. 9 ember 10-ből 9 minden nap kávézik. Think about that. Gondolkodj ezen. How many friends do you know who brush their teeth every day? Hány barátod van, aki minden nap megmossa a fogát? I don't know anyone. I don't know anybody who's brushing their teeth every day. Nem ismerek senkit, aki fogad most minden nap. With 2 products, my friends, you can become millionaires. Úgyhogy 2 termékkel milliómos tudsz lenni. Don't talk about polysaccharides. Ne beszéljél poliszacharidokról. Don't talk about triterpenes. Ne beszélgessél triterpénekről. Don't talk about linseed. Ne beszélgessél Linseed is the phone. ne beszélgessél a Lindsay 80. Don't talk about adenosine. Ne beszélgessél az adenozinról. If you want me to talk highly of Ganoderma, I can. Ha magas röptűen szeretnéd, hogy beszéljek a gonodermáról, hidd, hogy tudok. But do you think people can copy you? De szerinted ezt tudják másolni rólad az emberek? When your prospect looks at you, Ha te jelölted, rád néz, he should be able to tell himself, I can do that. megnéz téged, akkor azt kell, hogy képes legyen mondani magának, hogy ezt én is meg tudom csinálni. Because if your prospect will say, I will be doing that, that's hard. Mert hogyha a jelölted azt fogja mondani, hogy hát ezt én nem csinálom, mert ez túl nehéz, He will not join you. akkor nem is fog hozzá csatlakozni. So what's my secret? Tehát mi a titka? 5 questions. 5 kérdés. Basing on that statistic, Erre a statisztikára alapozva. I just go to my friend, Oda megyek a barátomhoz, I ask him, és azt mondom, first question, első kérdés. do you drink coffee? Szoktál kávézni? Szoktál kávét inni? Now let me ask you let me ask you, can you ask that question? Meg azt kérdezzelek meg téged, hogy ezt a kérdést fel tudod tenni másnak?
Second question. Második kérdés. I know that 9 out of 10 will answer yes. Mert ugye tudom azt, hogy 10-ből 9 azt mondja azt, hogy igen, szoktam kávézni. Only one will say no. So that when I approach prospects, I'm smiling. És amikor oda, és éppen ezért, amikor így megkeresek jelölteket ezzel a kérdéssel, akkor mosolygom. Because I know that I only have 10% failure rate. Mert tudom, hogy csak 10%-os mindössze a lehetséges bukás. Second question. Második kérdés. What kind of coffee do you drink? Milyen fajta kávét szoktál inni? Do you know that a lot of my friends will answer me 90% of the time? A legtöbb barátom 90%-ban azt fogja válaszolni. Nescafe. Nescafe. And then third question. Can you ask that question? Meg tudod kérdezni ezt is a másodikat is? Másodból? Milyen fajta kávét szoktál inni? Third question. A harmadik kérdés. How long have you been used drinking that coffee? Mióta iszod ezt a fajta kávét? Can you ask that question? Ezt is fel tudod tenni? Ezt a kérdést? Easy as 1, 2, 3? Ez olyan egyszerű, mint az egyszerű? Fourth question. Negyedik kérdés. Do you get paid drinking that coffee? Kapsz ezért fizetést, hogy ezt a kávét iszod? Now can you ask that question? Vagy fizetnek neked ezért, hogy ezt a kávét iszod? Can you ask that question? Yes. Meg tudod kérdezni ezt a kérdést? És fizetnek neked ezért, hogy ezt a kávét iszod? Fifth question and final question. Ötödik, az utolsó kérdés. Because 100% of the time they will answer no. Mert ugye 100%-os arányban azt fogják mondani, hogy nem fizetnek neked ezért, hogy ezt a kávét iszod. And my fifth question would be, Az ötödik kérdésem az lesz. do you want to get paid drinking coffee? Szeretnéd, ha fizetnének a kávéívásra? 90% of the time they will answer me, how will I do that? 90%-ban azt szokták válaszolni, hogy hát azt hogy lehetne megoldani? And that's the end of my presentation. Vagy mit kell csinálni ahhoz, hogy That's why I was able és to, itt vége a prezentációnak. that's why I was able to talk to 150 people in one day. Ezért voltam képes 150 emberrel beszélni egy nap alatt. Now let me ask you this question. Hadd kérdezzem meg ezt a kérdést tőle. Can you ask those 5 questions? Meg tudod kérdezni ezt az 5 kérdést? Congratulations, you will become millionaire. Gratulálok, meg milliós leszel. That's why when I saw Laszlo's video, I was so amazed. Ezért amikor láttam a László videóját, le voltam végezve. Because he knows. Mert ő tudja. And we give Laszlo a big hand. Tapsolj meg László. And that is how I became a millionaire. Így lettem milliós. Because I just stopped my downlines and my friends to ask those 5 questions. Mert megtanítottam a barátaimnak és az alsóvonalaimnak, hogy kérdezzék meg ezt az 5 kérdést. And as we were drinking the coffee, És ahogy ittuk a kávét, we learned about MLM. tanultunk közben az MLM-ről. We learned about Ganoderma. Tanultunk a ganodermáról. We learned about the Excel system. Tanultunk a DSN rendszeréről. And now I can talk in front of you professionally. És ma már képes vagyok profin beszélni előttetek. But that's how I started. De így kezdtem. And that's what duplication is all about. És ezt jelenti a duplikáció. I didn't even use projectors. Nem használtam projektorokat. I was doing DOMs under the banana tree. Banánfák alatt tartottam sajtszenenáriumokat. That's true, when we were starting out. Onnan kezdtük tényleg. I rode motorcycles with 12 passengers on it. Vezettem motorkerékpárokat úgy, hogy 12-en ültünk rajta összesen. Because the first time I did networking, I lost my car. Mert először, amikor az első networking üzletemre ráment az autó. That's why I was forced to
to commute using public transport. Tehát éppen ezért a tömegközlekedésre kényszerítem. But in the Philippines, we don't have trains. De a Fülöp-szigeteken nincsenek vonatok. We have jeeps. Jeepek vannak, We have motorcycles. motorkerékpárok. One motorcycle, 12 passengers. Egy motorkerékpár 12 utas. Then imagine squeezing inside the tricycle. We call it tricycle. És képzeld el azt, hogy így préselődsz ebbe a triciklibe. Very hot. Nagyon nagy forróság van ráadásul. And the armpit smelling. A hónaj bűzni. And anyway, when I sit there, És bárki, aki ott ül, my left and right, I ask, őket megkérdezem, balra is, vagy jobbra is. do you drink coffee? Communication is the key. A másolhatóság a kulcs. Do this business as simple as possible. Olyan egyszerűen csináld ezt az üzletet, amennyire csak lehet. If you can do what I did, you would be super fast. Hogyha megcsinálod azt, hogy én megcsináltam, szuper gyors leszel. And you might be wondering, És lehet, hogy csodálkozol, if you became a star agent in one day, ha te sztáragent lettél egy nap alatt, why until now you're still an executive double crown diamond? akkor miért vagy még mai napig még mindig csak egy executive double crown diamond? Why am I not a crown ambassador? Miért nem vagy koronás követ? Because I'm not in a hurry. Azért, mert nem sietek sehova. You know why? Being a crown ambassador is just a position. Tudod miért? Mert koronás követek lenni, az egy pozíció. And I'm the only distributor in DXN who never wears the pin. És én vagyok az egyetlen disztribútor a DXM-ben, aki soha nem hordja kitűzőket. Because what matters most Mert mi számít igazán? is how many people have you helped become like you. Az számít igazán, hogy hány embernek segítettél olyanná válni. Because if you are here for the position, Mert ha a pozíció miatt vagy itt, you will never succeed. akkor soha nem leszel sikeres. You will have the position, Meg lesz a pozíció, but not the income. de nem lesz meg hozzá jövedelem. I would rather be Inkább lennék a distributor egy forgalmazó, who earns like a crown ambassador aki úgy keres, mint egy koronás követ, than a crown ambassador earning like a distributor. mint egy koronás követ, aki annyit keres, mint egy termékforgalmazó. Position is temporary. A pozíció átmenet. Character is long lasting. A jellem hosszú távon tart. What else? You should be very excited. Igen, fontos dolog. Nagyon lelkesnek kell lenni. That was me when I was not taking RGGL before. Before RGGL. Before RGGL. Ez még akkor készült, amikor én nem szeretem az RGGL. See what RGGL can do. Látod, hogy mi mindent tud tenni az RGGL? If you lack excitement, Hogyha hiányzik belőled a lelkesedés, you will never succeed in this business. akkor soha nem leszel sikeres ebben az üzletben. Because how can you excite somebody Hogy tudsz te lelkesedni valakit, if you are not excited yourself? ha te magad nem vagy lelkes? Imagine yourself inviting someone like this. Képzeld el, hogy meghívsz valakit. Hi, Eve. Szia, jó. I found an exciting business. Találtam egy nagyon lelkesítő üzletet. You can buy your car. Tudsz magadnak belőle egy You can build your mansion. akár egy kastélyt is tudsz belőle. You can pay all your debt. Minden adósságot ki tudod fizetni. You can send your children to the best schools. A legjobb iskolákat tudod járatni a gyerekeknek. You can travel for free. Mindent teszek. And I'm very excited. Nagyon
Nagyon érdekes. You can see it in my face. If you invite like that, Ha így hisz meg, you better invite at the cemetery. akkor legjobb, hogyha rögtön a temetőben. You know why? Tudod miért? Because you're the most excited dead person I've seen. Mert mégiscsak hiszem, te vagy a leglelkesebb halottak itt áll. You have to be excited Lelkesnek kell lenned. because you have everything to be excited about. Mert minden itt van, ami miatt lelkes lehetsz. You can drive the car of your dreams. Álmodj autóját vezetheted. You can live in the comfort of your dream house. Álmodj házának a kényelmében élhetsz. You can travel for free. Ingyen utazhatsz. You can enjoy a debt-free life. Adósságmentes életet élvezhetsz. And you will have the freedom És meg lesz a szabadságod, that you have ever been wanting all your life. amit egész életedben akartál. Because of DXN. A DXN miatt. Do you believe that? Elhiszed? Yes. Do you believe that? Elhiszed? That's the way DXN should be. Így kell, hogy működjön a DXN. That's the way. You should see us in the Philippines. Kell, hogy lássál minket a Fülöp-szigeteken. 15,000 people just like me. 15 000 olyan ember, mint én. More than me. Még rajtam is túl tesznek. If you look at us, Ha ránk nézel, you will say that these are crazy. azt mondod, hogy ezek megőrültek. Really? Tényleg. But we are excited. De lelkesek vagyunk. Because everything is possible in this business. Mert minden lehetséges ebben az üzletben. Now are you excited? Lelkes vagy? I don't believe you. Nem hiszem. You know when I was in the United Arab Emirates, when I was in Saudi Arabia, Amikor Szaúd-Arábiában voltam egész pontosan, the first time I was there, először, amikor ott voltam, we went for the travel seminar incentive. Az ösztönző utazó szemináriumon vettünk részt. And we stayed in a very prestigious hotel, Egy gyönyörű hotelben laktunk, the Kingdom Tower. Az úgynevezett királyi toronyban. Hívják, hogy Kingdom Tower. And one hotel room costs about 1,000 euros every day. És itt 1000 euró per éjszaka árat vannak ebben a hotelben. And I was talking to these Arabs. Ez az arabok. És You know, Arabs are very nice people. az arabok nagyon kedves emberek. They are loyal friends. Lojális barátok. I have one very loyal friend who is like a brother to me. His name is Sulaiman. Van egy nagyon lojális barátom, olyan mint egy testvér lenne nekem, a Szulajman. When he goes to Davao, he lives in my place. Hogyha Davaoba megy, akkor az én lakásomban lakik. But these Arabs are very reserved De ezek az arabok nagyon visszafogottak because of their culture. a kultúrájuk miatt. So the first time I was there, I was so excited. Amikor először ott voltam, és nagyon lelkes voltam, And I asked them, megkérdeztem őket. "Are you excited?" Lelkesek vagytok? And they answered me, És válaszoltam. Yes. but they were really excited. Tényleg They were lelkesek really vagytok? excited. No. Then I asked them again, what's wrong with these people? I told them, I didn't understand the culture. So I asked them, are you excited? Újra megkérdeztem őket, mert nem értettem a kultúrákat, és újra megkérdeztem őket, hogy lelkesek vagytok? They answered me back. Válaszoltam. Yes. Now let me ask you, Hadd kérdezzem meg, are you Arabs? arabok vagytok? Let me repeat the question, are you excited? Kérdés, lelkes vagy? That's the way. Ez már igen. I love you. Szeretlek. Do you know the DXN clap already? DXN clap. Ismered már a DXN tapsot? Who knows the DXN clap? Can Ki you az, raise aki your ismeri a hand? DXN tapsot? Okay, I would like the people who went to Greece, because I know everybody who raised their hands were in Greece, because I taught them how to. Akik felvették kezüket, ott voltak most Görögországban, mert nekik megtanítottam ezt. Because before we start an activity, we always have the DXN clap. Mert mielőtt még rendeznénk, vagy tartanánk, kezelnénk egy rendezvényt, And if you mindig believe, bevezetjük a DXN tapsot. and if you believe that we are one big DXN family,
És hogyha hiszel, hogy egy nagy DXN család vagyunk, we should stick to the culture. akkor meg kell honosítanunk ezt a kultúrát. Because imagine, Mert képzeld el, we are together in a travel seminar incentive. együtt vagyunk egy utazó szemináriumon, And a lot of you will be qualified. és sokan minősültek erre, And Dr. Lim will shout, good morning, DXN. sokan minősülnek erre, és a Dr. Lim elkiáltja magát, hogy jó reggel DXN! And everybody starts to clap. És mindenki elkezd tapsolni. And you're the only ones who don't know how to clap. És készítettek ti lennétek az egyik, aki nem tudja, hogy tapsolni. So do you want to learn the DXN way? Hát szeretnék megtanulni a DXN módját? During a meeting in DXN, and the MC or the master of ceremonies will say, good morning, DXN. Vagy azon a találkozón azt mondja, aki a műsort vezeti, az előző a Master of Ceremony, hogy jó reggel DXN. You start clapping Elkezdesz tapsolni, fast. gyorsan, No? This clap. ezt a tapsot. Three times, no? Three times. Háromszor, jó? Háromszor. Actually, it's the let's go clap. Ez a let's go taps, ugye? Ez egy ilyen szurkolói taps. DXN, number one. But it should be fast, no? DXN. Ez is egy gyors, de ez azt jelenti, hogy a DXN az első. DXN number one. So it should be fast, no? So Tehát gyorsnak kell lennie. can we practice? Gyakorolhatunk egy picit. After the third set, everybody will shout in unison. A harmadik szett taps után mindenki kiáltsa egyszerre. DXN, number one. DXN number one. If you want to be number one, then you shout after DXN number one, Hungary, number one. Ki akartok lenni az első számú piac, akkor azt is kell mondani, hogy Hungary number one. So can you do that? Jó? Okay, let's practice. Good morning, DXN. Jó reggel, DXN! That's the way. You know that clapping is a positive gesture? Tudod, hogy a taps az egy pozitív gesztus, egy pozitív When you feel down, when you feel down, hogyha úgy lehangoltnak érzed magad, try clapping your hands próbáld összecsapni a kezed, and nodding your head. és bologatni a fejedre. After a few seconds, you will feel good. Néhány másodperc múlva jól fogod érezni magad. Do you agree? Egyetértesz? So I would like you to try it. Ki akarod próbálni? No, you start clapping your hand and nod. No, after a while, you will feel good. Csapd össze a kezed, és bologass, jól fogod érezni magad. I feel good. And don't limit yourselves. You know what happened? When I taught the Arab Na most akkor ezt megtörténtem az araboknak, how to do this, hogy kell csinálni. now the Arab shout power. Yes, power. Az arabok azt mondják, hatalom. That's true. And if you see them right now, És megnézzük őket most, they are never reserved anymore nincsenek, nem van visszafogottak most. because they're a part of the extended family already. Mert részei a DXN családnak. My question is, are you a part of the DXN family? Kérdésem az, hogy te része vagy a DXN családnak. I don't believe you. Nem hiszem el. Are you a part of the DXN family? Give yourselves a big hand. Tapsolj meg magad. So the next time you look, Laszlo comes over, you should be very excited. Tehát amikor a László jön hozzátok a legközelebb, akkor legyetek nagyon lelkesek. What else? No? Aside from being excited, you should also focus. Tehát azok, hogy lelkes vagy, érdemes fókuszálni. A lot of
DXN distributors fail Nagyon sokan kudarcot vannak, because they jump from one network marketing company to another. a DXN forgalmazók közül is, mert egyik network marketing cégből a másikba ugrálnak. If you do that, Ha ezt csinálod, you will lose your credibility. el fogod veszíteni a hitelességet. You know why? Tudod miért? Because you will tell your friends. Now suppose you tell people, if you join me, És azt mondod, hogy a barátaidnak először, hogy Éva, csatlakozzál hozzám, and I will help you get what you want in life. és segítek megcsinálni az életben, amit szeretnél. And Eve joins, És az Éva csatlakozik, and then after a few weeks, aztán néhány hét múlva you go to Eve again, elmész az Évához újra, and you tell her, Eve, there's another company. és azt mondod az Évának, hogy van egy másik cég. I would like you to join me, Szeretnék csatlakozni. because I will help you get what you want. Mert segítek megvalósítani a céljaidat. Do you think you will be credible by doing that? Szerinted hiteles leszel? De ezt így folytatod? No. Do you know why? Nem. Tudod miért? You have not helped your prospect yet get what she wants in life in the exam. Mert nem segíteni a jelöltemnek még megcsinálni azt, amit szeretne az életben a DXM-ben. Then why can you help her get what she wants through another company? Akkor hogy tudnál neki segíteni egy másik cégnek, hogy megkapja azt, amit szeretne? Do you see my point? Érted, amit mondod? Because I'm a very successful DXN distributor. Miután én egy nagyon sikeres DXM partner, DXM forgalmazó vagyok. When I was starting out, Amikor kezdtem, a lot of networking companies tried to pay me nagyon sok network marketing cég látva sikereket, ajánlott nekem pénzeket, fizetést. just to change my company. Azért, hogy váltsak. But I know De én tudom, about this principle. ismerem ezt az alapelvet. That's why until now I'm here. Ezért mai napig itt vagyok. But I'd like to tell you De én szeretném neked azt elmondani, that I'm not loyal to DXN. én nem vagyok lojális a DXM-hez. And you might be surprised. És lehet, hogy most meg vagy lepődve. Why are you here? Akkor miért vagyok? I'm not loyal to DXN, my friends, because I am loyal to my dreams. Nem a DXM-hez vagyok lojális, hanem az álmaimhoz vagyok lojális. And I know És tudom, that it is only DXN, hogy a DXM az egyetlen, only DXN, csak a DXM, who can help me realize my dreams. aki segít megvalósítani az álmaimat. So I would like you to focus on DXN only. Tehát szeretném, ha csak a DXM-re fókuszálnám. So can we tap the shoulder of the friend to our right? Meg tudod ütögetni a vállát a tőled jobbra ülőnek? Tell them, stick with DXN. Maradj a DXM-ben! Tap the shoulder of the person to your left. Most taposd meg a vállát, aki balra ül tőled, Tell them, you too. és mondd meg te is, Okay. maradj a DXM-ben. DXN only. Csak a DXM. Can we shout at the count of 3? I love DXN. Tudjuk együtt kiáltani azt háromra, hogy I love DXM. 1, 2, 3. I love DXN. Okay. The last thing I'd like you to do is I want you to take massive action. Amit szeretném még, hogy megtegyél, az az, hogy masszív akcióba kezdesz. By seeing more people. Azzal, hogy több emberrel beszélsz. When I was starting out, Amikor én indultam, I talked to at least 150 people a day. legalább 150 emberrel létesítettem kapcsolatot naponta. How come you can still talk Osler now? És csodálkozom, hogy még beszélni tudsz ma is. If you're talking to 150 people a day. Mert hogyha 150 emberrel beszéltél naponta. Actually, I work smart. Igazából én okosan dolgoztam. You should have a core group of leaders. Kell, hogy legyen egy vezetői mag körül. Because if you don't have a team, Mert ha nincs egy csapatod, you will never be called a leader. akkor soha nem fognak vezetőnek hívni. So build your board of directors, I should say. Tehát építs meg az igazgató tanácsot magad körül. And through this board of directors, És az igazgató tanácson keresztül you will be expanding. fogsz terjeszkedni. So how do I talk to 150 people a Tehát day? hogy beszélek 150 emberrel naponta?
If I have 5 leaders, ha van 5 vezető, or 5 board of directors, vagy 5 igazgató tanácstagom, I will tell them, elmondom neki. I'm going to speak today at the service center. Beszélni fogok ma a Service Centerben. How many people can you bring? Hány embert tudsz magad hozni? If one can Vagy bring tudsz 10, 5 people will bring 50, 5 ember el fog hozni 50. right? Igaz? If I talk 3 times during the day, Ha 3-szor tartok előadást egy nap, how many people have attended? hányan voltak? Akkor összesen 150. 150. So that's the way. Így működik. I don't know how you do it in Europe. Nem tudom, hogy csináltak Európában. Maybe you can gather people inside houses, Lehet, hogy össze tudod ülni otthon, but you have a beautiful center there, I saw. de látom, hogy egy nagyon szép központot ott van. Utilize it. Használj. Make use of it. Hasznosítsák. Because if you will not use it, Mert ha nem fogjátok használni, it will be full of dust. akkor csak a por fog rászállni. Make use of your center. Használjátok a központot. You have a lot of good speakers here. Nagyon jó előadók vannak itt. Sila. Itt a Szilárd. You have my friend who used to be a bus driver. Itt van a barátom, aki buszvezető volt előtt. You have Adrian, you have Laszlo, you have Stan, Itt a László. and some other leaders here. Más vezető. So you make use, schedule a pool of speakers Használj. Hozz össze egy választékot az előadóból. and do it on a regular basis. És csináld ezt rendszeresen. See more people. Láss, lépjél kapcsolatba több emberrel. That's the first secret. Ez az első titok. The second secret, do you want to know? A második titok, akarod tudni? The second secret is see more people. A második az az, hogy beszélj több emberrel. The more people you see, Minél több emberrel beszélsz, the more people will join. annál több ember fog csatlakozni. The more people joining you, Minél többet csatlakoznak hozzá, the better you are at letting people join you. annál jobb vagy abban, hogy csatlakoztas embereket. And the better you are at letting people join you, És minél jobb vagy abban, hogy csatlakoztas embereket, the more money you have. annál több pénzt keresel. So see more people. Tehát beszélj több emberrel. Do you want to know the third secret? Szeretnéd megtudni a harmadik titkot? What do you think? Mit gondolsz? Of course! See more people! Beszélj több emberrel. If life is a game, Beszélj több emberhez. the more times you play, Minél többször játszunk, the more times you win. annál többször nyerünk. So get better at the game. Tehát legyél jobb a játékban. The better you are at it, Minél jobb vagy benne, the faster you become a millionaire. annál gyorsabban leszel millió. Now can you do that? Meg tudod csinálni? I don't believe it. Nem hiszem. Can you do that? Meg tudod csinálni? Give yourselves a big hand. Tapsolj meg akkor. Do you want to know the fourth secret? Akarod tudni a negyedik titkot? What do you think is the fourth secret? Mit gondolsz, mi a negyedik titkot? See more people? Wrong. Beszélj még több emberrel. Use the law of averages. Használd a nagyszámok törvényét. Is that new to you? Ez újdonság számodra? When you talk to people, Amikor beszélsz emberekkel, you will know your averages. tudni fogod az átlagaidat. When I was starting out, Amikor én indultam, for every 10 people I talked to, minden 10 emberből, akivel beszéltem, one will join. egy csatlakozott. So that is your average. Tehát ez az átlag. You must know your average. Ismerd az átlagaidat. But you can only know that De ezt csak akkor tudod, if you learn how to communicate. hogyha tudod azt, hogy kell kommunikálni. That's very important. Ez nagyon fontos. If you want to communicate well, Hogyha jól akarsz kommunikálni, you can learn by joining Toastmasters International. akkor csatlakozhatsz a Toastmasters Internationalhez. Toastmasters International is actually a laboratory A Toastmasters International az egy laboratórium, wherein you will be taught how to speak English well. ahol megtanítják neked, hogy hogyan beszélj jól angolul. And I was trained by Toastmasters. És engem a Toastmasters tréningezett. And if you really want to speak well, És hogyha jól akarsz beszélni, nyilvánosan, join, csatlakozz, because
You will be in a group of about 20 people mert lehet, hogy 20 fős csoportban leszel, whose objective is to learn how to speak well. akik azért vannak ott, hogy megtanulják, hogy hogyan kell jól előadást tartani. And because you will be given the chance to do speeches, És lesz arra esélyed, hogy beszédet tarts, you will be great at speaking. ezért egyre jobb leszel a beszédben. Learn your averages. Tehát ismerd az átlagaidat, ismerd a számaidat. So the fifth secret, do you want to know? Tehát az 5. titok, szeretnél megtudni? Yes. Igen? Improve on your averages. Javítsd az átlagaidat. Can you do that? Meg tudod csinálni? Yes. How many minutes will I have? Mennyi perc? 200. So you can? Okay. So, I just want to make it clear. Anyway, when I was starting out, Amikor én indultam minden esetre, I was not a very good speaker at first. nem voltam eleinte jó előadó. I had my frustrations. Megvoltak a frusztrációim. When I approached people, Amikor én megközelítettem embereket, they avoided me. elkerültek engem. No, when I went to hospitals, because I used to be a medical representative, Ugye amikor elmentem kórházakba, mert ugye orvoslátogató voltam, people would run. Run. elfutottak szinte előre. And they called me a name. És ilyen becenéven is szólítottak, vagy ilyen csúfneven is volt. Virus. Vírus. And if you're experiencing that now, És ha most ezt megtapasztalod, vagy tapasztalsz valami hasonlót, I can understand how you feel. akkor megértelek. Because I learned the hard way. Mert a rögös úton tanultam. I never listened. Soha nem hallgattam meg. I was not like you who attended a lot of trainings. Nem tanultam igazából, nem figyeltem, nem vettem részt, mint te képzéseken, mint hogy most itt vagy. When my sponsor told me you attend because you will learn, Amikor a szponzorom azt mondta, hogy gyere egy képzésre, mert tanulni tudsz, I was told him, oh, I know it already. mondtam, hogy én ezt már tudom. And I'm a better speaker than the speaker. És egyébként is jobb előadó vagyok, mint aki előadást tart. And because of that, És emiatt I learned networking the hard way. a network marketinget a rögös úton tanultam meg. But you don't have to go through that experience. De ezen a tapasztalaton neked nem kell keresztül menni. All you have to do is decide to learn. Amit tenned kell, az az, hogy elhatározod, hogy tanulni fogsz. And if you can learn the way I learned, És hogyha úgy tudsz tanulni, ahogy én tanultam, you can succeed as fast as I did. akkor olyan gyorsan tudsz sikeres lenni, mint én. I remember 4 nationalities. Emlékszem négy nemzetre, Who were bragging about how fast they were recruiting people. 4 nemzet üzletépítőire, akik azzal dicsekedtek, hogy milyen gyorsan tudnak embereket toborozni. One was an American, Az egyik amerikai volt, one was a German, az egyik német, one was a Hungarian, a másik egy magyar, and one was a Filipino. a negyedik meg egy Fülöp-szigetek. And the American told the 3 other guys, Az amerikai azt mondta a másik háromnak. do you know how fast I recruit people? Tudod, hogy én milyen gyorsan toborzok be embereket? I recruit as fast as the speed of thought. Olyan gyorsan toborzok, mint a gondolat sebesség. And the German told the American, A német azt mondta az amerikai. that's nothing. Az semmi. If you can recruit at the speed of thought, Ha te olyan gyorsan tudsz toborozni, mint a gondolat sebességet, I'm faster than you. én gyorsabb vagyok, mint te. Because I recruit at the blink of an eye. Mert én betoborzok egy szempillantás alatt. But the Hungarian said, De a magyar azt mondta, you American, no good. te amerikai értesen. You German is very slow. Német nagyon lassú. Because if you can recruit as fast as the speed of thought, Mert olyan gyorsan toborzol, mint a gondolat ereje. and you German can recruit as fast as the blink of an eye, És te német olyan szempillantás alatt tudsz betoborozni valakit. I'm faster. Én gyorsan vagyok. Because I recruit at the flick of the switch. Mert én olyan gyorsan toborzok, mint a átkapcsolás kapcsolat. But the Filipino
who was there, A Fülöp-szigeteki, aki ott volt, who was very meek, aki nagyon zárkozott volt, nagyon szerény. told the American, the German, and the Hungarian, Azt mondta a németnek, vagy az amerikainak, a németnek, meg a magyarnak. "You're nothing." Az semmi is hát. You American, if you can recruit us at the speed of thought, Te amerikaiak olyan gyorsan tudsz toborozni, mint ahogy átsuhan a gondolat. and you German can recruit at the speed of the blink of an eye, És te német, egy szempillantás alatt tudsz toborozni. and you Hungarian can recruit as fast as the flip of a switch. És te magyar, annyi idő alatt, mint egy kapcsoló, átkapcsolni egy kapcsoló. And I, the Filipino, Akkor én a Fülöp-szigeteki recruit as fast as diarrhea. olyan gyorsan dobozok, mint a hasmerés. And the American, the German, and the Hungarian was wondering, diarrhea? És az amerikai német, a magyar azt megcsinálkozott, mint a hasmerés. The Filipino answered, yes, diarrhea. A Fülöp-szigeteki azt mondta, igen, mint a hasmerés. And to make it clear to the three of you, És hogy mind a hárman értsétek, I had lunch yesterday, tegnap este gulyással vacsoráztam. and I had diarrhea. És hasmerésem. And before I can think, És mielőtt a gondolatársalatban az anyagban, there it was in my bag. So improve on your averages. javítsd az általában. And improve as fast as diarrhea. És olyan gyorsan, mint a hasmerés. Olyan gyorsan, mint a hasmerés. So are you learning? So are you learning? Tanulsz? Are you learning? Tanulsz? And give yourselves a big hand. Akkor tapsolj meg magad. But I've been talking for the past 1.5 hours, and we've been talking about how we can succeed in this business. Ugye az elmúlt másodában beszéltünk, és beszéltünk arról, hogy hogyan tudunk sikeresek lenni az üzletben. But do you know that what we talked about De tudod, hogy amiről beszéltünk, is only 5% of your successes? 5%-a csak a sikereknek. You've been talking too much, and it's just 5%. Ennyi százalék? Yes. Igen. Because what I'm going to talk to you about in the next 10 minutes Mert amiről beszélni fogok a következő 10 percben, will dictate 95% of your success. az lesz a 95%-a a sikereknek. A lot of people fail in DXM Nagyon sokan kudarcot vannak a DXM-ben, because they don't know why they're there. mert nem tudják, hogy miért vannak itt. Now, what's your name, my friend? Hogy hívnak? My name is Christian. Kristen? If I ask you, why are you doing DXM? Ha megkérdeznek, miért csinálod a DXM-t? Szabadság. You can speak, you can translate. Freedom. Freedom. Anyagi jólét. Financial. Financial freedom. Financial freedom. Okay, can we give him a big hand? Megtapsolhatjuk? How about you? My friend? Mi a helyzet vele? Yeah. Same as the Christian. Ugyanaz, mint Krisztián. How about you? Most nálad mi a helyzet? The lady with long hair. A hosszú jövő. Yes, the same. Same. And for health too. Ugyanez. Yeah. És az egészség. How about you? Mi a helyzet vele? The lady with blonde hair? A szőke jövő. Black. Yeah, blonde. A szőke jövő. Black. Black. Szőke jövő. Yeah. Te a szőke rövid szőke jövő. Okay, the same. Same. Ugyanez. How about you? The lady in black? A fekete jövő. And the same. The same. Oh, so
networking really is a happy business, right? Networking is a happy business. Tehát ebből látszik, hogy a network marketing üzlet az a másodlagos üzlet. Well, the main reason why I'm asking you this, A fő ok, ami miatt ezt megkérdezem, because if you're not sure about what you want, mert ha te nem vagy biztos abban, hogy te mit akarsz, then you will fail in this business. akkor el fogsz bukni ebben az üzletben. And if you answer me with tangible items, És hogyha mérhető dolgokban válaszolsz, like buying a dream car, mint az, hogy megvenném az álmaim autóját, building a dream home, megépíteném álmaim otthonát, traveling for free, ingyen utazok, I guarantee you that you will fail in this business. akkor garantálom, hogy el fogsz bukni ebben az üzletben. Do you know why? Tudod miért? Because after building your house, Miután felépítetted álmaid házat, akkor mi van? after attaining financial freedom, what? Amikor megéled az anyagi függetlenséget, akkor mi a helyzet? That question Ez a kérdés, I cannot answer for you. nem tudom, ezt a kérdést nem tudom megválaszolni helyette. The only person who can answer that question Az egyetlen, aki meg tudja válaszolni ezt a kérdést, is you. az te magad. So when you go home tonight, Tehát amikor hazamész ma este, I would like you to search your heart. szeretném, hogyha igazából belenéznél a szívedbe. And I would like you to honestly ask yourself, És valóban megkérdeznél magadtól, why am I doing this? miért csinálod ezt? Because this question Mert ez a kérdés requires a deeper answer. egy mély választ igényel. When I was in high school, Amikor én egyetemre jártam, second year high school, gimnáziumba jártam, hiszen ezzel esik egy időben. Amikor gimnáziumba jártam, és másodéves voltam, my parents lost their jobs. akkor a szüleim elvesztették a munkahelyüket. And I can clearly remember that day. És tisztán emlékszem erre a napra. It was mid-afternoon, late afternoon. Késő délután volt. Me and my brothers went down our school bus. Én és a testvéreim lementünk az iskolabuszhoz, And we were living in an apartment complex of 21 floors. és egy ilyen 21 lakásos társasházban laktunk. And there was only one entrance. És csak egy bejárata volt ennek az épületnek. And by the entrance, És a bejáratnál there was a basketball court. volt egy kosárlabda pálya. And at about 5 in the afternoon, És a 5 óra körül the residents of that apartment complex a lakói ennek a társasháznak would usually gather at the basketball court. ott gyülekeztek körülbelül a kosárlabda pálya környékén. And as we came down the bus, És ahogy hazajöttünk a busszal, és leszálltunk a buszról, we stood így lehajtottuk a fejünket, and we walked as fast as we could until we reached our door. amilyen gyorsan csak lehet, mentünk, és azon voltunk, hogy hazaérjünk gyorsan, elérjük a mi ajtónkra. And being the eldest, I got the key. Miután én voltam a legidősebb, nálam volt a kulcs. We hurriedly entered our house. We hurriedly entered our house. Mi nagyon gyorsan bementünk a lakásba. And immediately locked the door. És azonnal bezártuk az ajtót. Do you know why we did that? Tudod, miért csináltuk ezt? Because everybody at the basketball court, Mert mindenki a kosárlabda pályán, as soon as we disembarked the bus, ahogy leszálltunk a buszról, were looking at us. minket néztek. And were following as we walked. És végignézték, ahogy besétáltunk. And everybody was talking to each other. És mindenki arról beszélt a másikkal. I couldn't hear what they said, Nem hallottam pontosan, mit beszélnek, but I felt that they were saying, de éreztem, hogy azt mondják, here comes the poorest among us. hogy itt jönnek a legszegényebbek köztünk. Do you know why? Tudod mi? Because we were the only family
Mert mi voltunk az egyetlen család, without electricity for 1 week in that apartment complex. ahol egy hétig nem volt áram ebben a társasházban. The service was cut because my parents were not able to pay the bill. Megszüntették a szolgáltatást, mert a szüleim nem tudták fizetni a számlát. And I can remember my mom, És emlékszem anyámra, who went to the market aki kiment a piacra, to buy some pieces of chicken. hogy vegyen egy pár darab csirkét. She could not even buy the whole one Nem tudta megvenni az egészet, because she didn't have the money. mert nem volt annyi pénze. And she cooked some food for us. És készített számunkra valamennyi ételt, And when my father came home és amikor az apám hazajött, and saw that the food was not enough, és meglátta azt, hogy az étel nem elég, he turned over the table. felborította az asztalt, And the food was spilled over the floor. és az étel szétfolyt a padlón. To cut the long story short, Hogy rövidre fogjam a történetet, we didn't have dinner that night. nem vacsoráztunk aznap este. Have you tried sleeping without eating? Próbáltál már aludni vacsora nélkül? You may have, Lehet, but you purposely did it. de nem szándékosan tetted valószínűleg. Maybe you had a misunderstanding with your spouse or kin. Lehet, hogy a pároddal volt valami félreértése. When I was young, Amikor én fiatal voltam, I never understood about problems. soha nem értettem a problémákat. What I knew at that time Amit én tudtam akkor, is that if I'm hungry, hogyha én éhes vagyok, I should eat. ennem kell. I was able to sleep at 12 o'clock in the evening. 12-kor el tudtam aludni. But I woke up at 3 a.m. 3-kor felkeltem, hajnal 3-kor felébredtem. feeling so hungry. Nagyon éhesen, But I couldn't do anything about it. de nem tudtam semmit tenni ezzel kapcsolatban. And I can clearly remember that day. És nagyon tisztán emlékszem erre a napra. Because it was a day Mert egy olyan nap volt, that I knew amikor tudtam, that I will become successful in life. hogy sikeres leszek az életben. That was the day Ez volt egy olyan nap, that I declared war against poverty. amikor meghirdettem a háborút a szabadságra, meghirdettem a háborút a szegénység ellen. And I told myself, És azt mondtam magamnak, this incident ez az incidens will never happen again to my loved ones. nem fog soha megtörténni újra azokkal, akiket szeretek. And that is my reason why I'm doing the exam. És ez az okom, amiért csinálom a DX-et. How about you? Milyen helyzetek? I'm doing the exam because I love my family. Azért csinálom a DX-et, mert szeretem a családomat. Do you love your family? Szereted a családodat? Do the exam with all your heart, És a DX-et teljes szívedből? all your mind, Csináld a DX-et teljes szívedből és a teljes agyaddal. and all your soul, És a lelkeddel. so you can provide them well, Hogy meg tudj adni nekik mindent. fulfill their dreams, Meg tud valósítani az álmaikat. and leave a legacy. És hagyj egy örökséget. Ladies and gentlemen, Hölgyeim és uraim, I would like you to find out what your real reason is. szeretném, hogyha megvizsgálnák, hogy mi a valódi okod. Because if not, you will fail miserably. Mert ha nem vizsgálod meg, akkor nagyon nagy lesz a munkás. And because I know why I do this business, És miután tudom, hogy miért csinálom ezt az üzletet, when I was kidnapped amikor engem elraboltak, and forced inside a white van, és betuszkoltak egy fehér furgonba, and the person spoke to me, és az ember beszélt hozzám, a few words I didn't understand. néhány szót, amit nem is értettem, He handed me over a reading material. átadott nekem egy írásos anyagot, I fully read it and carefully analyzed every detail.
amit alaposan elolvastam és pontosan analizáltam minden részletet. I understood every bit of it. Megértettem mindent belőle. I was not able to sleep. Nem tudtam utána aludni. I took massive action. Masszív akcióba kezdtem. And now I'm very successful in this business. És most nagyon sikeres vagyok ebben az üzletben. If I can do this, Ha én meg tudom ezt csinálni, you can do it too. te is meg tudod csinálni. Good morning, USA!